És hallgatok. Mi van a pocsakodban? Készpapa. És mi a neve? Kló. Itt kirátszik. Kilátszik a lábacskája? Itt elé dobtam még. Csak. És a firály látszik. És csak megszületett. Kibújt. Megszületett. És csak nagyon picike, figyelni kell. És mit csinálsz vele, hogyha megszületik? Én alszikok ki. Teszek egy kis beret. A csuklómak is nagyon nagy is ideig. Ne olyan nagy, mint a jó. Jaj, jó. Hozzá kell bújni, mert nagyon pici. Be kell venni a bérkébe. Így is előtte felhátkaj. Így.